Sziasztok! Szia Viki! Nagyon köszönöm, hogy időt szánsz ránk, és nyitott voltál arra, hogy elmeséled a tapasztalataidat a taníts-szabadon képzéssel kapcsolatban. Berendi Zoltáni Viki, matematika tanár, főleg piciket tanít, alsó tagozatot, de ő majd ezt részletesebben el fogja mondani, és mellette pedig népi hímzéssel foglalkozik. Ez a hobbija, úgyhogy nagyon színes és sokrétű személyiség, és nagyon köszönöm tényleg, hogy így ránk szánod az időt. Egy picit így bemutatkoznál, Viki, hogy mégis, hogy hol laksz, honnan indultál gyakorlatilag, és hogy milyen helyzetben voltál, amikor rátaláltál a képzésünkre. Hát Tatán élek, valóban tanító óvodapedagógus vagyok, és hát mellett a néptánc és a hímzés az, ami a másik szívem csücske. És igazából nálam a váltást az váltotta ki, hogy egyáltalán elkezdtem gondolkodni azon, hogy kéne váltani, hogy a szokásos mindenki által ismert, hogy az iskolai terhek növekednek, az még hagyján lett volna, hanem inkább ugye az állandó helyettesítések miatt teljesen kiszámíthatatlan lett a saját időbeosztásom, és a saját betervezett programja, akár egy orvoshoz menés is esetleg útba esett ez miatt. És akkor döntöttem el, hogy mindenképpen szeretnék valamit helyette csinálni, és viszont a tanítást nem szerettem volna elengedni, mert az gyakorlatilag gyerekkorom óta a az egyik legkedvesebb elfoglaltságom, kicsiként is rokon gyerekeket vállaltam be, és akkor elkezdtem keresni, hogy hogyan is és mi, és akkor így találtam rá Rékára. Igazándiból még azt a legnagyobb lökést, hogy nekem mindenképpen váltanom kell, az azt hozta meg, hogy akkor már 8 éve köhögtem, és mivel mindenféle orvosnál jártam, a végén oda lyukadtunk ki, hogy ez mindenképpen lelki alapon van. Tehát mindenképpen jobb lenne, hogyha kicsit jobban figyelnék magamra, mielőtt ez valami más irányba fordul tovább. És mivel nem vagyok egy olyan hirtelen beleugrós típus, ezért jó alaposan körülnéztem, hogy honnan lehetne, mint lehetne, illetve a felkészülésre is hagytam magamnak elég időt. Úgyhogy tulajdonképpen tavaly, azt hiszem februárban kezdtem veled a közös munkát. Igazándiból az első, ami lejött a honlapról, hogy ez kifejezetten tényleg magántanároknak szól ez a képzés, és mindenképpen az összes területére kiterjed. Tehát amiben az ember gondolkodik, és menet közben belefut, hogy aha, tök jó, kéne posztot csinálni, de hogyan? Mhm. Vagy hogyan kéne toborozni az embereket, erre mind-mind választ kaptam. És ezt a fél évet tekintettem átállásnak úgy, hogy elkezdtem a magántanári praxisomat is kiépíteni, és akkor így végül is évvégére jutottam el odáig, hogy Réka segítségével lett is munkám, sőt, igazándiból várólistám is kialakult, úgyhogy így bátran neki mertem vágni a teljes önállóságnak. Szuper, ez nagyon jó hallani. Gratulálok, Viki. És tényleg nagyon lelkes voltál végig a program során, úgyhogy mindig megvalósítottál mindent, amit így átbeszéltünk. És mennyire felelt meg az elvárásaidnak a program, és mit tetszett a legjobban az egészben? Hát mindenképpen az, hogy nem voltam magamra hagyva, tehát tényleg minden héten, sőt hétközben is, amikor nem találkoztunk személyesen, akkor is érdeklődtél, hogy mi újság, hogy haladok, mert hogy én a mester kurzus mellett a mentorállást is kértem tőled, és ez nagyon jó volt, mert egyrészt rajtad kívül ugye volt egy párom is, akivel együtt tudtunk haladni, és egymást segítve így adtuk egymásnak az ötleteket, hogy mit és hogyan lehetne. A másik, hogy a tananyag felépítés is annyira jó emészthető formában volt, tehát figyelni kellett arra, hogy először magunkat rakjuk rendbe, úgyhogy ez az önbizalombomba modul, ez nagyon kellett, mert szerintem a legtöbb tanár úgy van ezzel, hogy önbizalmunk van a gyerekek felé, csak az, hogy ezt felmerjük vállalni, hogy igenis tudunk, és ezt merjük hirdetni, ez szerintem szinte mindenkinél hiányzik. És a másik, hogy mivel a tananyag az nem így egyszerre ránk zúdult, hanem folyamatosan nyíltak meg a felületek, ezáltal egyrészt vártuk is, hogy mi következik, meg volt annyi sürgetés, hogy ne halogassuk, de mégsem eszeveszett tempóba haladtunk, hanem tényleg
napi néhány percet rászánva ezzel tudtunk haladni, meg hát nagyon sok olyan volt, főleg az önismereti részekben, ahol ugye el kellett gondolkodni saját magunkon, és ez nagyon hasznos volt benne. Aztán a másik még az, hogy a, a bemutató órát megtartani, az is, ez az első ilyen legyőzése ennek az akadálynak, és, és nagyon jó volt az, hogy előtte veled kipróbálhattam, illetve magán a már élő alkalmon is ott voltál, és a háttérből segítettél, és az, hogy úgy szóltál hozzá, mintha te is egy anyuka lennél, ami egyébként igaz is, de mégis ez adott egy lendületet annak, hogy tovább menjen az esetleges holdpontokon a beszélgetés. Igen, igen. Nagyon jó, igen, és azt is tényleg nagyon ügyesen meglépted és megvalósítottad. És még egy utolsó kérdésem lenne, hogy miket valósítottál meg így konkrétan? Egy-két dolgot már említettél, de mik voltak itt konkrétan azok a dolgok, amiket... Na, kezdjük Hát el. Várjál, igazándiból várjál, előre kezdjük már be, tesóm hív, és majd. Öm, Még egy utolsó kérdésem lenne, hogy már említettél egy-két dolgot, de konkrétan mik voltak azok a dolgok, amiket megvalósítottál, és milyen eredmények születtek belőle? Hát mindenképpen ez, hogy már bátran nekiálltam, az, hogy mertem, hiszen voltak várólistán diákjaim, tehát így nyugodtan meg tudtam lépni, és ehhez kapcsolódva nagyon jó pont volt például az időpontfoglaló rendszereknek a használata, mert hogy ezt tényleg napi szinten használom, azóta igazából nálam a papír alapú naptár az meg is szűnt, és nagyon jó, mert bárki érdeklődik, azonnal csak küldöm neki a linket, és már is meg tudja nézni, hogy neki mikor jó. És egyébként azért nagyon viccesen szoktam látni, hogy aki tudja, hogy melyik napon szeretne fixen, az előre jó, előre befoglalja az időpontokat, és Aha. hogyha valaki még pont talál egy lukat, akkor gyorsan oda beugrik helyette, tehát így gyakorlatilag a nagyon korai időpontok kivételével igazából tele a naptára, De jó. és ez nagyon jó volt, illetve a másik az, hogy a tananyag készítés, ugye eddig is csináltam, de még strukturáltabb lett az egész, tehát most már külön évfolyamonként külön szedem, mert hogy igaz, hogy alapvetően alsósokat tanítok, de azért felsősök is becsúsznak, sőt, igazándiból olyanok is megkerestek, hogy jaj, csak az érettségén meg ne bukjon, amihez meg jól jön a kisgyerekekhez való tapasztalatom, mert hogyha ugyanúgy magyarázom el nekik is, akkor ja, hát ez így ilyen egyszerű, és éppen tegnap küldtek egy visszajelzést, hogy hurrá 4-es lett a dolgozata az érettségizőnek, aki eddig gyakorlatilag bukásra állt. És, és ami az egésznek a számomra a lényege, hogy megváltozott az a hozzáállás, hogy eddig ugye a szülőktől az iskolába gyakorlatilag a számonkéréseket kaptam, hogy miért ennyi, miért olyan, miért így csináltuk, és most ez teljesen megfordult, hogy ajánlanak, hogy szeretnek, folyamatosan kapom a visszajelzéseket, hogy szeretnek hozzám járni a gyerekek, tehát itt gyakorlatilag az önbizalmam is helyreállt teljesen. Mhm. De jó, nagyon jó ezt hallgatni, és szívből gratulálok neked, Viki. Okay. És csak így tovább, és tényleg még egyszer köszönöm, hogy időt szántál ránk, és elmesélted a tapasztalataidat, és további sok sikert kívánok neked. Hajrá! Köszönöm szépen. Szia! Szia!